látni és látszani. Különösen fontos a láthatóság az utakon ősszel, a párás ködös időben. Angol nyelvű képzés 2020. szeptemberétől indul a Szociális Munka és Szociális Gazdaság elnevezésű nemzetközi mesterképzés a Debreceni Egyetem egészségügyi karán. Ősszel még nagyobb jelentősége van a jó látásnak és láthatóságnak az utakon. A Kölcsei Televízió híradóját látják. Köszöntöm Önöket! Ködös, párás időben könnyebben történhet baleset, ha nem megfelelően működnek a járművek világító berendezései. Ha ráadásul ez egy rendőrségi ellenőrzés alkalmával is bebizonyosodik, figyelmeztetés, később pedig bírság is lehet a vége. Minden évszakban kiemelten fontos a láthatóság kérdésköre, hirdeti ez a felirat. A Megyei Baleset Megelőzési Bizottság szakemberei is erre hívták fel a figyelmet a napokban a Nyíregyházi Kert utcai benzinkúton. A Látni és Látszani kampány keretében ingyenes látásvizsgálattal és gépjármű átvizsgálással várták az érdeklődőket. Jó, ez közel mínusz 40 fokos. A fagyáló folyadék hőmérséklete mellett a motorolaj szintet is megmérték ebben az autóban. Azok, akik nem mindent rendben találtak, ajándékot is választhattak maguknak. Bicikli lámpák, láthatósági mellények és foszforeszkáló csíkok találtak gazdára. Az ősszel jellemző korlátozott látási viszonyok között különösen fontos, hogy a világító berendezések megfelelően működjenek. Ha az még sincs így, első esetben csak figyelmeztetik a járművezetőt a rendőrök, hogy orvosolja a problémát. Nem minden autónál lehet a helyszínen ezt elvégezni, illetőleg már nem is kötelező a helyszínen ezt megcsinálni, nem kötelező a izzókészlet, a pótizzókészlet. Ettől függetlenül mindenkinek saját jól felfogott érdeke, hogy ezek a berendezések megfelelően működjenek. Nem csak elől, hanem hátul is. Nagyon sokszor tapasztaljuk azt, hogy egy nappali menetfényt használva lakott területen kívül hátul semmiféle világító berendezéssel nem rendelkezik a gépjármű. Egy ködös, párásabb időben ez már különösen balesetveszélyes. Ha pedig egyetlen féklámpa sem működik, az már nagy baleseti veszélyforrás. A rendőrségi felszólításnak ráadásul nyoma van a hatóság rendszerében. Így akit egyszer már figyelmeztettek, legközelebb nem biztos, hogy megúszta ilyen olcsón. Az intézkedő egyenruhás a helyszínen 5-től 20 ezer forintig terjedő bírságot is kiszabhat rá, sőt, akár fel is jelentheti. Nem az a célunk, hogy minél több bírságot kiosszunk, hanem az, hogy a járművek láthatóak legyenek, és ne csak láthatóak legyenek, mert önmagában még az is talán kevés, hanem hogy jól lásson a gépjárművezető, hiszen nem mindegy, hogy egy gyalogost, vagy egy kerékpárost, vagy egy másik járművet milyen távolságról fog észlelni, hiszen egy jól beállított fényszóróval sokkal hamarabb észlel veszélyforrást, hamarabb reagál rá, és elkerülheti a balesetet. Az alerzedes szerint célszerű heti szinten minden világító jelző berendezést leellenőrizni. A pénzcentrum cikkéből kiderül, a hazai autópark eléggé idős, rengetegen járnak 15-20 éves kocsikkal. Ezeknél a járműveknél még fokozottabban kell figyelni a világításokra, amelyik ráadásul nem felel meg az előírásoknak, az a műszaki vizsgán is könnyen megbukhat. Kedden érkezik a nyugdíjprémium, de lesznek, akiknek bankszámláján sem ez, sem pedig az infláció miatti emelés nem jelenik majd meg. Azok ugyanis, akik az idén vonultak nyugállományba, egyikre sem számíthatnak, írta meg az énpénzem.hu. Az idén a korábbi évektől eltérően a nyugdíjprémiumról szóló rendeletben nem szerepel, hogy az egyszeri juttatásra az a személy jogosult, aki az előző év legalább egy napján kapott nyugdíjszerű ellátást. Most tehát a szöveg alapján mindenki kapna prémiumot, aki novemberben nyugdíjas, akkor is, ha a 2019-es év közben vonult nyugállományba. A Magyar Államkincstár tájékoztatása alapján azonban hiába nem tér ki a rendelet az előző évre, a nyugdíjprémiumot csak annak a személynek kell fizetni, aki a tárgyévet megelőző év legalább egy napján, valamint a tárgyév novemberében a társadalombiztosítási nyugdíjrendszer keretében járó, vagy azzal egy tekintet alá eső ellátást kapott. A friss nyugdíjasok tehát az idén prémiumra és különemelésre nem számíthatnak. Azért azonban, hogy az érintettek ne legyenek csalódottak, az állam külön egyszeri juttatást ad az idén nyugdíjba vonultaknak.
Angol nyelven is elindul a szociális munka és szociális gazdaság elnevezésű nemzetközi mesterképzés a Debreceni Egyetem egészségügyi karán. Az intézmény 2020. szeptemberétől kapott engedélyt az oktatás indítására, előzetesen 20 főnek hirdették meg a mesterszakot, de ettől nagyobb vagy kisebb létszámmal is elindítják. A karon magyar nyelven is választható a szak, 7 európai egyetem közreműködésének köszönhetően pedig közös diplomát adnak a végzett diákoknak, akik ezzel akár külföldön is elhelyezkedhetnek. A Debreceni Egyetem egészségügyi kara folyamatosan alkalmazkodik a megváltozott munkaerőpiaci körülményekhez, és nyit a nemzetközi esedés irányába, illetve szélesíti nemzetközi kapcsolatait. Ennek részeként 2017-ben elindították az angol nyelvű egészségügyi szociális munkamesterképzést. Idén nyáron futott ki az első végzős évfolyam, 12 diák vehette át diplomáját az intézményben. A hallgatók a világ különböző pontjairól érkeztek Nyíregyházára. Angeli például Szingapúrból, tervei között szerepel, hogy a mester után a PhD képzést is elvégzi. First, when we applied, we thought that our school was in Debrecen. Amikor jelentkeztünk az iskolába, először azt hittük, Debrecenben van, de miután megtudtuk, hogy az oktatás Nyíregyházán zajlik, idejöttünk a csoportunkkal. Nagyon szeretjük a várost is, mert kicsi, csendes, nyugodt és biztonságos. Mivel kevesen vagyunk, ezért nagyon közel állunk egymáshoz, és úgy élünk itt, mint egy család. Az intézmény 2020. szeptemberétől a szociális munka és szociális gazdaság elnevezésű nemzetközi képzést is elindítja. A mesterszakot magyar és angol nyelven is meghirdetik. Utóbbira idén kapott engedélyt az egyetem az oktatási hivataltól. Ezt a folyamatot egy hosszú munka előzi meg. Alapvetően az a feltétele, hogy legyen meg ennek a képzésnek a magyar nyelvű akkreditációja. Ezt követően megtörténik ennek az akkreditációs anyagnak a fordítása, és természetesen azért alkalmazkodni kell ahhoz is, hogy vannak olyan kurzusok, amelyek mondjuk egy külföldi számára nem teljesen értelmezhető, például a civil jog, az a magyarok számára, a magyar hallgatók számára nagyon érdekes kurzusként jelennek meg, vagy jelenik meg a mintatantervben. Ennek ellenére például a külföldi hallgatók nem tudnak vele mit kezdeni. Tehát ezért a mintatantervünkben is egy nagyon picit alkalmazkodni kell ahhoz, hogy itt alapvetően egy olyan külföldi vagy idegen nyelvű képzésről van szó, ahonnan sok helyről, a világ különböző területeiről jönnek hozzánk. A mesterképzés feltétele az alapszakos diploma, illetve van felvételi elbeszélgetés a magyar és az angol nyelvű képzésre jelentkezés esetén is. Külföldi diákok számára ez videóhíváson keresztül történik. Az angol nyelvű mesterképzést elsősorban a külföldi diákok számára hirdetik meg, de ettől függetlenül magyar diákok is jelentkezhetnek. A magyar nyelvű képzés indul költségtérítéses formában is. Az idegen nyelvű képzés díja viszont 5000 dollár tanévenként. A külföldi diákok ehhez kétfajta ösztöndíjra is pályázhatnak. A két év alapvetően arról szól, hogyha valaki bármilyen szintű, akár középvezetői, akár felsővezetői funkcióba kerül, vagy szeretne kerülni, akkor megtanulja azokat az ismereteket, és elsajátítson olyan készségeket, képességeket, amik a vezetői funkcióhoz szükségesek. Tehát lehet, hogy valaki nagyon jó szociális munkás, kiválóan elvégezte a szociális munka alapszakot, de amikor egy intézménynek mondjuk a vezetője, vagy középvezetője lesz, akkor ott már felmerülnek olyan típusú feladatok, ami nem menedzsment feladatok, marketing feladatok, jogszabályoknak a nagyon pontos ismerete, amit praktikus, úgy gondolom, egyébként relatíve rövid idő alatt elvégezhető mesterkurzuson megtanulni. A mesterképzés 7 európai egyetem együttműködésének köszönhetően indul, így a két év után közös diplomát kapnak a diákok. Ez azt jelenti, hogy azokban az országokban is elfogadják a végzésüket igazoló diplomát, ehhez azonban az adott ország nyelvének ismerete is feltétel legtöbbször. Hazánkban a szociális szférában ma már szinte minden területen jelentkezik a szakemberhiány, így például az idősellátásban, de a családsegítés és gyermekjólét területén is tapasztalható a szakképzett munkaerőhiány, tette hozzá Fábián Gergely.
Halálának 297. évfordulója alkalmából koszorúzással emlékeztek meg a keleti régió ukrán nemzetiségi önkormányzatai Hrihori Szkovoroda emléktáblája előtt Tokajban. Az ukrán művész és filozófus éveken át alkotott Magyarországon. A nyíregyházi ukrán konzulátus vezetőkonzulja a megemlékezésen úgy fogalmazott, Szkovoroda méltón szimbolizálja a két nép közti szoros együttműködést. Hrihori Szkovoroda 18. századi munkássága során mintegy 5 éven átélt és alkotott Tokajban, valamint járta be a keleti régiót, emlék előtt a Szent Miklós ortodox templom falán lévő tábla adózik. A Miskolci Ukrán Nemzetiségi Önkormányzat a filozófus halálának alkalmából 21 éve minden évben megszervezi a koszorúzással egybekötött megemlékezést, amelyen rendszeresen részt vesz a nyíregyházi Ukrán Nemzetiségi Önkormányzat, valamint Ukrajna nyíregyházi konzulátusának vezető is. Azért tisztelünk itt a Szkovorodát minden évben, mert 98-ban a Magyar Kulturális Szövetség Kárpátalján, meg az Ukrán Kulturális Szövetség Magyarországon együttesen kezdeményezték ezt a táblát felállítását, és ez jelképesen jelzi azt is, hogy a két nép között együttműködés és barátság van. Szkovoroda műveiből világosan kiderül, élete legszebb időszakának tartotta a Magyarországon töltött éveit. Munkássága alatt pedig törekedett arra, hogy a két nép között jó viszony alakuljon ki. Ukrán volt Szkovoroda Grigori, filozófus, költő, meg nagyon szeretett az ukrán népet. És ő mindig a szabadságot legnagyobb szeretett. És ez neki segített abban, hogy ő nem szolgált valakinek az ügyeit, hanem a népnek szolgált, mint a magyar népnek, mint az ukrán népnek. Nagyon beleszeretett a magyar népbe, magyar hagyományokba, és ezt terjesztette Ukrajnában. És azt írt a versekben, a regényekben, hogy milyen jól vannak itt a magyar emberek, hogy milyen kapcsolatot lehet létrehozni. Gupáló Árkádi hozzátette, noha a két ország felső politikai vezetésének kapcsolata manapság elhidegült, emberi szinten továbbra is megvan a tisztelet és az együttműködése való hajlam a magyarok és az ukránok között. A megemlékezésről és Szkovoroda magyarországi életútjáról többet megtudhatnak Határtalanul című magazin műsorunkból. Nagy volt az érdeklődés a mártonnapi vígasságok iránt szombaton a Sóstói Múzeumfaluban. A mondás szerint, aki ilyenkor nem eszik ludat, az egész évben éhezik. Márton napja 40 napos böjtöt megelőző utolsó alkalom, amikor a gazdag falatozás és a vígasság megengedett. A múzeumfaluban látogatókat többek között libatepertővel, töltött libanyakkal és liba alakú képviselő fánkokkal is várták. Szent Márton ünnepnapjához, november 11-éhez számos népszokás és néphit kapcsolódik Magyarországon. A mártonnapi népszokások egyrészt az év végéhez, a mezőgazdasági munkák befejezéséhez, illetve az advent közelettéhez kötődnek. Márton napja a karácsony előtti 40 napos böjt előtti utolsó ünnepnap, ezért ezen a napon rendszeresek voltak a lakomák, bálok és vásárok. Ilyenkor nagy evésivást rendeztek, hogy a következő esztendőben is bőven legyen mit fogyasztani. A Márton naphoz több időjóslás is köthető, a sült liba mellcsontjából is jósoltak. Ha a csont barna és rövid, akkor sáros lesz a tél, ha viszont hosszú és fehér, akkor havas. De az aznapi időjáráshoz is köthető hiedelem, a babona szerint az aznapi időjárásnak az ellenkezője várható télen. A hagyományoknak megfelelően a Sóstói Múzeumfaluban is szerveztek mártonnapi vigasságokat szombaton. Az ételeket egy profi csapat, a megye legjobb szakácsai készítették a múzeumfalu látogatói számára. A Sóstói Múzeumfalu ajándéka volt, hogy a Márton kereszt nevű látogatók belépőjegy nélkül vehettek részt a szombati rendezvényen. Sorozatban 5. bajnoki meccsét nyerte meg a Hübner Nyíregyháza Blue Sharks. A kékcápák az NB1B piros csoportjának 7. fordulójában lejátszott találkozón 89-70-re verték az MTK Elite Basket csapatát. A nyíregyháziak 5 győzelemmel és 2 vereséggel a 3. helyen állnak a tabellán.
A meccs előtt azonos mutatóval álló két csapat az első negyedben fejfej mellett haladt, 10 perc játék után a hazaiak vezettek 16-14-re. A folytatásban átvette a vezetést az MTK Litbasket, majd fokozatosan növelték előnyüket a vendégek, így a második negyed végén már ők vezettek 11 ponttal. Nagy szünet után az addig láthatóhoz képest egy teljesen más Nyíregyháza futott ki a pályára, elől-hátul hatékonyan játszottak a cápák, akik egy 32-11-es negyedet produkálva megfordították az állást. A nagy dolgok ezzel gyakorlatilag el is dőltek, bár az MTK még tett egy kísérletet a felzárkózásra, a záró negyedben már csak a győzelem különbsége volt kérdéses, végül 89-70-es sikerrel folytatta jó sorozatát Siska János együttese. Kicsit álmosan kezdtük el a mérkőzést, úgy gondoltuk, hogy elég, hogy csak a cipőnket felküldjük a pályára, és majd meg lesz a mérkőzés. Aztán a fél időben átbeszéltük a dolgokat, agresszívak lettünk, és gyakorlatilag 3,5 perc alatt megfojtottuk a mérkőzést, és utána már végvezetve nyertünk. A mérkőzésen 13 pontot szerző Dancsos András 3 fontos triplát dobott a harmadik negyed elején. 1-2-ben ment, utána már éreztem, rá kell emelni, és ilyenkor jó, és az egész csapat is, mikor így triplák mennek be, akkor mindenki nagyobb ritmus kap, így erőt kaptunk viszony, akkor utána Bruno is berogott 2-3 triplát, a B is berogott 2-t, az Iván is berogott, és kicsit így helyre van, mentünk felfelé. A vendégek edzője szerint addig működött az általuk elképzelt taktika, amíg fizikailag is bírták tartani a lépést a hazaiakkal. Minden mérkőzésre úgy utazunk, hogy felkészülünk az ellenfélbe, és mindenképpen nyerni szeretnénk. Felkészültük a Nyíregyházából is, volt egy taktika, ami az első fél időben működött, azonban a második fél időben a két csapat közti edzésszámbeli különbség és a két csapat fizikai erőléte az úgy gondolom, hogy kijött, és ezáltal sajnos egy 30 pontos vereségbe szaladtunk bele a második fél időben, ami eldöntötte a mérkőzést a jobbik csapat javára. A nyíregyházi nevelésű Jakab Péter 12 szerzett pont mellett 11 gólpasszt is kiosztott a mérkőzésen. Úgy gondolom először is, hogy mindenképpen megérdemelten nyert a Nyíregyháza. Sajnos úgy jöttünk ki a második fél időre, hogy nem szabad kijönni egy második fél időre. Azt hittük, hogy csak kiteszük a cipőt, és minden hármas ugyanúgy befeges, mint az első fél időben, és ez elegendő lesz a győzelemhez. De ezzel ellentétben a Nyíregyháza pedig úgy jött ki a második fél időre, hogy ki kell jönni, és sajnos nem találtuk az ellenszert. A forduló további eredményei a következők: BKG Prima Ese Budafok 103-79, TF Budapest Salgótarján 79-70, Baja Budapesti Honvéd 84-87, Veszprém Meavsz Miskolc 109-83, Vasas Akadémia PVSK 92-94 és Nagykőrös Mavc 80-82. A tabella élén a Veszprém áll 6 győzelemmel és 1 vereséggel, megelőzve az egyaránt 5-2-es mutatóval rendelkező BKG Prima Ese Nyíregyházát és Budafokot. A két cápák vasárnap a TF Budapest csapatát fogadják. Sikere szabadtéri szezon zárt a Marsó Teniszcentrum. A Nyíregyházi klub házigazdája volt a korosztályos országos bajnokságnak, amelyen a 16 éves korcsoportban a lánycsapatuk a harmadik helyen végzett. A vidékbajnokságon Závadszky Milán arany, Varga Viktória pedig ezüstérmet szerzett. Jövőre egy nemzetközi verseny rendezésére szeretne pályázni a Teniszcentrum. Második szezonját zárt a Marsó Teniszcentrum, amely 2017 végén vette át a Nyíregyházi klub üzemeltetését. Tavaly vidékbajnokságot rendeztek, ezen a nyáron pedig az országos korosztályos bajnokságnak adott otthont 2 héten keresztül a Sóstói úti létesítmény. Emellett rendeztek egy közel 500 000 forint özdíjazású felnőtt versenyt is. Jelenleg 25 igazolt versenyzője van a klubnak, közülük többen 10 év alattiak. A szabadtéri szezonban az eredményekre sem lehetett panaszuk a vezetőknek. A utánpótlás nevelésben igazából mi a fejlődést tartjuk a legfontosabbnak. Nagy örömömre szolgál, hogy bizony a játékosok teljesítményén ez látszik, hogy ez a fejlődés ez megvalósult. Az a szakmai munka az ebben az évben is beérett, amely elvégzésre került. A legeredményesebb versenyünk a korosztályos vidékbajnokság volt, ahol vidékbajnoki cím mellett több dobogót is magukénak tudhatnak a versenyzőink. Azért hagy emeljem ki a két egyéni dobogósunkat, Závadszky Milán a 12-es korosztályban vidékbajnoki címet szerzett, Varga Viktória pedig óriási csatában szerezte meg az ezüstérmet. A országos bajnokságon, amelyet ugye mi rendeztünk és hazai környezetben tartottunk, szintén képességeiknek és tudásuknak megfelelően helyt álltak versenyzőink, és itt is egy bronzérmet azért sikerült elcsípnünk. A következő évben is számos verseny kínál majd játék lehetőséget a fiatalok számára Nyíregyházán, ahol egy nemzetközi torna rendezése és a tervek között szerepel. Ilyen volumenű versenyekre az elkövetkezendő évben, amelyet
gondolok itt utánpótlás szintekre, a jövő évben nem rendezhetünk, egyszerűen azért, mert a szövetség területi elosztása folytán Nyíregyháza kiesik ennek a rendezéséből. Ettől függetlenül természetesen nagyon sok egyéb kategóriájú, főleg első kategóriás versenyeket tervezünk rendezni utánpótlásban. Szeretnénk mindenképpen hasonlóan az idei évhez komoly, rangos, pénzdíjas felnőtt versenyt rendezni, és ha minden jól megy, akkor egy nemzetközi versenyt is megpróbálunk megpályázni. Becsér Zoltán elmondta, hogy az elmúlt évekhez hasonlóan folytatják az infrastruktúrális fejlesztéseket is. Szeretnék, ha a pályák környezete, valamint a kiszolgáló létesítmények is megfelelnének a 21. század elvárásainak. A Skodával versenyző Turán Frigyes Bagaméri László páros nyerte a Rally Hungary-t, az Európa-bajnokság záró nyíregyházi futamát. Az Európa-bajnoki címet a Nyíregyházán negyedik helyen végző, szintén Skodával versenyző brit Ingram Vitokdó szerezte meg. Döntetlent játszott Pakson a kisvárdai futballcsapat az NB1 12. fordulójában. A 88. percben Lukás szerzett vezetést a vendégeknek, majd Szabó 91. percben lőtt góljával alakult ki az 1-1-es végeredmény. A tabella élén a 26 pontos MOL Fehérvár FC áll, megelőzve a szintén 26 pontos Ferencvárost. A 14 pontos Kisvárda a 8. helyen várja a folytatást. Most pedig híradónk végén nézzük legfontosabb híreinket még egyszer röviden. Ősszel még nagyobb jelentősége van a jó látásnak és láthatóságnak az utakon. Ködös párás időben könnyebben történhet baleset, ha nem megfelelően működnek a járművek világítójelző berendezései. Ha ráadásul ez egy rendőrségi ellenőrzés alkalmával is bebizonyosodik, figyelmeztetés, később pedig 5-től 20 ezer forintig terjedő bírság, sőt, akár feljelentés is lehet a vége. Újabb angol nyelvű képzést indít a Debreceni Egyetem egészségügyi kara Nyíregyházán. 2020. szeptemberétől jelentkezhetnek a már alapfokú diplomával rendelkezők a szociális munka és a szociális gazdaság mesterszakra. Az intézmény először 2017-ben indított angol nyelvű oktatást, akkor az egészségügyi szociális munka mesterképzést. Ezen a szakon idén elsőként 12 hallgató végzett. Ők a világ különböző pontjairól érkeztek Nyíregyházára. Önök a Kölcsei Televízió híradóját látták november 11-én hétfőn. Friss hírekkel legközelebb holnap este várjuk majd önöket, tudósításainkat pedig addig is internetes oldalunkon visszanézhetik. Én munkatársaim nevében is köszönöm figyelmüket, viszontlátásra! A hét elején változóan felhős idő várható, majd megnövekszik a feltyol felhőzet. Csapadék nem valószínű, a keleti szél gyenge vagy mérsékelt marad. A legalacsonyabb éjszakai hőmérséklet 5 fok körül alakul. Kedden rövid napos időszakok mellett erősen felhős lesz az ég, eső főleg a körzet nyugati vidékein fordulhat elő helyenként. A délkeleti szél megélénkül, megerősödik, a legmagasabb nappali hőmérséklet 11-18 fok között alakul, a keleti tájakon lesz a legmelegebb. A következő napokban általában közepesen vagy erősen felhős lesz az ég. Szerdán több helyen várható eső, zápor, egy-egy zivatar sem kizárt. Csütörtökön, illetve a hétvégétől szorványosan hullhat csapadék, pénteken legfeljebb köccitálás lehet néhol. A hőmérséklet a sok évi átlagnál magasabban alakul.